Pilinszky János, ne félj. Én megtehetném, és mégsem teszem. Csak tervezem, csak épp, hogy fölvetem. Játszom magammal, ennyi az egész. Síratni való inkább, mint merész. Bár néha félek, hát ha eltemet a torkomig felemlő jelvezet. Még most csak fölkérődző förtelem. Mi lesz, ha egyszer mégis megteszem? A házatok egy alvó éjszakán, mi lenne, hogyha rátok gyújtanám? Hogy pusztulj ott, és vesztenek veled, kiket szerettél, együtt vesztetek. Előbb örökre megnézném szobád, elüldögélnék benne egy délutánt. Agyamban venném ágyad merre van, a képeket a fal mintáival, a lépcsőt, mely az ajtódig vezet, hogy tudjam, mi lesz veled s ellened, a tűzvész honnan támad, és hova szólít be majd a lázadó szoba. Mert égni fogsz. Alant az udvaron, a tátott szájjal síró fájdalom megnyílik érted, nyeldeklő torok, hiába tépsz föl ajtót, ablakot. A túlsó járdán állok, és falon. Gyapjat növeszt a füst a tűzfalon. Gyullad csomóba gyűl, és fölfakad. Vérző gubanc a szűk tető alatt. Mi engem ölt a forró gyötrelem. Most végigjönnék rajta, mint a genny. Sötét leszel, behorpad néma seb akár az éj, s az arcom oda lett. Így kellene. De nem lesz semmi sem. A poklokban is meglazult hitem. Vigasztalást a játék sem szerez. Az éjszakának legmélyebbje ez. Hogy átkozottam? Benminek veszed, nem érdekez. Nem is szerettelek. Aludj nyugodtan, így áll és egyél. S ha értenél is átkaim, ne félj.